Ez kínos szituáció lesz, de jó reggelt mindenkinek. Szerintem ennyi volt, hogy én megmutattam a pofámat. Reggel van, várom a busz szombaton. Most ez megint annyira gáznak érződik, hogy itt magam a pofázok, jó mindegy. A fejemben sokkal jobban gondol... Mi? Várjál újra. Szóval fejben sokkal jobban összeállt a dolog, mint most így, ahogy tényleg megvalósul. Szerencsére magamban várom a buszt, így nem kell a gázos pillantásoktól félnem, meg attól, hogy hülyének néznek esetleg. Annyi, hogy még mindig számítok zavaró tényezőkre, bár mondjuk ki a faszom várná a busz szombaton reggel, mennyi az idő? 6 óra 50-kor. Na, még van 10 percem a buszig, hogyha nem késik. Innen is puszilom Lázár Jánost. Update, a nyelvvizsgának megyek a második napjára. Mondjuk jó, ez igazából nem érdekelt senkit, mert most kevésbé vagyok beszarva, mint tegnap, mert valószínűleg tegnap átmentem a szóbelin. Mármint hát igazán remélem. És amúgy hogy vagytok? Remélem jól. Mondjuk ezt így magamról nem tudom elmondani, mert igazából sehogy érzem magam. Igen. Most így az angol nyelvvizsgáról eszembe jutott az oktatás és annak jelentősége. Púle 2.0 megérkezett, sziasztok! Igen. Na, nyújtsa fel a kezét az, akit általános iskolában vagy szarul tanítottak, vagy szar volt neki az általános iskola. Hellóka! Hogyha nem tartoztál sohasem a menő gyerekek közé, és a válaszod egy kézfelnyújtás volt, akkor innen is küldök neked egy pacsit, és légy szíves, szervezzünk egy forradalmat azért, hogy leválthassuk ezt a buzi kormányt. És akkor most várjunk arra, hogy ez a videó majd fent is marad, hogyha felteszem. Jó, mondjuk köszöntem, hogy jó reggelt, és kibaszottul nem reggel fogom feltenni, de mindegy is. Meg most igazán remélem, hogy lehallgatják a telefonomat, és hogyha ezt most lehallgatja a kormány, akkor üzenem, hogy mocskos. Mondjuk kurvára nem kéne politizálnom, mert ez úgy gondolom, hogy magánügy, de jó, mindegy, kínos szituáció. Szóval az oktatásra visszatérve, ki gondolja úgy, vagy ki gondolta úgy, hogy az általános iskolás tanárai szarok, itt is kérek egy kézfelnyújtást. Még egy kézfelnyújtás, hello. Na és akkor itt felmerül a kérdés, hogy miért szarok az általános iskolás tanárok, vagy akár a középiskolai tanárok is. Jó, mondjuk itt zárójeles megjegyzés, hogy nekem viszonylag jó tanáraim vannak, és ezektől meg lehet tanulni az anyagot, kivéve bioszórám. Szóval a kérdésre a válasz az, hogy azért szarok az általános és vagy középiskolás tanárok, mert kb. Az összes vagy ki van öregedve, és már kurvára elment a türelme a sok buzi diáktól, aki tiszteletlen, vagy a másik véglet az, hogy túl fiatal a tanár és még tapasztalatlan, és próbál haverként közeledni a diákok felé, mint például a biosztanárom, aki amúgy kurvára cringe, de mindegy. Közben meg kellett igazítani a fejemben a sapkát, mert lecsúszott. Na, mindegy. Szóval... mit akartam mondani? Ja igen, hogy a tanárok közül van a két véglet, vagy a túl öreg, vagy a túl fiatal. Úgy konkrétan szerintem az arany középúton tanárt nem igazán talál sehol. De szerintem azoknak is van a faszuk, mert olyan társadalmi és gazdasági helyzet van itt Magyarországon, hogy konkrétan nekem 16 évesen ki van a faszom, és na mindegy, ezt nem részletezem, de igen. Geci, leszakad a karom amúgy. Még van 4 perc a buszon, még nem tudom, hogy összesen hány percet jappoltam már össze, mert konkrétan ilyen kis apró részletekből szegetem fel ezt a videót, és konkrétan az előzőt is úgy kellett kettészednem, hogy kb. 6 perc volt összesen. Nem rakhattam ki 5 percnél hosszabb videót, szóval cseppet be... szoptam a faszt. Az a probléma így végig gondolva, hogy kb. Szerintem ebben a videóban semmi értelmeset nem magyaráztam, szóval amúgy vagy össze kéne szednem magam, vagy befogni a retkes pofámat, mert igen. Na, szóval az oktatás meg a tanárok. Remélem minden diák és tanuló tudja, hogy a tanárok nagy része az meghamisítja a jegyeiteket a krétában, mert húgom általános iskolás tanárai is kb. Mind úgy csinálják, hogy nem csinálnak órán semmit, de azért az órai munkaöteseket megkapják, meg nem csak órai munkára, hanem ilyen random röbb dolgozatokra is témazáró dolgozat van beírva, mit tudom én, egyenletekből, vagy ilyesmik, szóval itt a tanárok már nem arra mennek rá, hogy okos, értelmes embereket neveljenek ki a fiatalokból, hanem az, hogy konkrétan le legyen butítva mindenki. Ja, igen. Meg a másik ugye, hogy nem tudom ki mit hallott erről, meg azt sem tudom igazából, hogy mi van. Állítólag lesz ez bevezetve ez a központi felvételinek a pontozási határa, vagy mi a szarja. Nem tudom így elmagyarázni, nem megpróbálom. Szóval, hogy menni akarsz egy gimnáziumba, szóval egy értelmiséginek akarsz tanulni, nem egy szakmunkásnak,
akkor meg lesz szabva, hogy hány pontot kellett elérned a központi felvételiben ahhoz, hogy egyáltalán te jelentkezhess abba az iskolába. Mármint hát jelentkezhetsz, de azt hiszem 50 pont alatt, vagy hogy a rákba lesz, mármint hogy mi? Na, szóval, hogy állítólag ez még nincsen, de ezt már rebesgették, hogy lesz. Szóval, hogy 50 pont alatt mindegy, jön a buszom. Hellóka. Na, megérkeztem, szóval jön az észosztásom második része. Reméljük, hogy senki nem fog itt így elsétálni, és nem fog engem gáznak gondolni. Pont úgy érkeztem meg, hogy még zárva van az iskola, szóval legalább fél órát itt le kell kempelnem a bejáratnál. Istenem, csak én vagyok ilyen szégyenletes. Fú, bazd meg, na, szóval igazából nem is tudom, mi a rákomról beszéljek, mert hogy a másik része a videónak is 5 perc, 33 másodperc hosszú, vagyis ez azt jelenti, hogy azt is szét kell vagdosnom, és még nem tudom, hogy fogom szétvagdalni. Na, mindegy. Kéne vetkőznöm ezt a szégyenérzetet, vagy én nem tudom. Na, mi a fasz? Jó, mindegy. Úgy pofázok, hogy itt bujkálok, hogy ne vegyen észre senki az utca másik oldaláról. Istenem, jó, nem, hogy szerintem én elásom magam a föld alá 2 méterrel, egy 2x2-es gödröt ások és odaugrok bele. Közben láttam itt egy guberálót, vagy kukást, vagy mit tudom én mi a neve ezeknek, és rájöttem egyébként, hogy nem csak a kormány, hanem az egész társadalom is egy szar, mert én sajnálom ezeket konkrétan. Fú, bazd meg, amúgy nagyon szégyellem magam most. Gondolkozok, hogy ezek mit kereshetnek a kukába, mert használati tárgyakat nem tudom, hogy... Mert most komolyan, hogyha használati tárgyat dob ki az ember, akkor már olyat dob ki, ami szar. Úgyhogy azt végül is nem tudják használni. Egyébként a másik, amire még gondolok, már most ez az 50 forintos visszaválthatós palack, amit egyébként szintén hülyeségnek tartok, mert megveszed, visszaviszed, és visszakapod, nem tudom elmagyarázni, de nagyon hülyeségnek tartom. Valaki persze biztos nyerészkedik rajta, gondolom valami kormánytagja személy, vagy kormány közeli személy nyerészkedhet rajta. Nem tudom. Meg az mi a fasz? Na, bocsássatok meg, amúgy kurvára nem tudok fogalmazni. Szóval azt akartam mondani, hogy az még a nyerészkedés nekik rajta, hogyha valaki megveszi, kifizeti ezt a plusz 50 forintot, és utána nem váltja vissza, mert úgy vannak vele az emberek szerintem, hogy 50 forint jó leszarom, de hogyha úgy nagyobb mértékben nézi az ember, akkor az a sok kicsi sokra megy el, végül is érvényesül, mert hogy, na szóval, hogy a sok kis 50 forint, aztán egy idő után sok pénz lesz. Fú, de bölcs vagyok, bazd meg. Végül is tényleg van, aki nyer rajta, mondjuk. Na, mindegy, jó ki van ezt találva, úgy gondolom. Ezek mindent igazán furmányosan, rafináltan kitalálnak. Ezzel mondani, hogy ugye láttam azt a guberálót, és egyébként annyira szomorú, és annyira sajnálom, hogy ezeknek konkrétan, hát nincsen munkájuk, és ezt kell csinálniuk. És szerintem ez amúgy szar dolog. Hogy tényleg valaki ezt így meghallja, hogy itt pofázgatok. Félek amúgy, hogy itt fényes nappal egy macsétával leszúr valaki. Jöttem rá, hogy minden ilyen kis videótöredéknek a vége az, hogy jó van, vagy igen, vagy mindegy. Igen. Na most is ezt csináltam. Na, szóval, hogy nem tudom, én vagyok-e az egyetlen, aki így szociálisan érzékeny ezekre a hajléktalanokra, meg ilyenekre. Az a baj, hogy annyi van belőlük amúgy, most nem akarok hasonlatot mondani, de mindegy. Tényleg mindegy. Az a baj van, megint ezzel fejezem be ezt a részletet. Amúgy kurvára be voltam fosva. Jó, mindegy. Félek magamba lenni, ez az igazság. Még fényes nappal is, múltkor itt a közelben valamelyik faluba, ott az enyémtől, a városnak nevezik Borsod-Nádasdot, de kurvára nem város. Mindegy, itt mellette a szomszédban Járdánházán fényes nappal raboltak el egy felnőtt nőt. Mármint hát valószínű, hogy elrabolták, mert hát ki a faszom lenne az, aki elindul munkába, és csak így random nem ér be. Jó, mindegy, egyébként lényegtelen információ. Azok amúgy, hogy lehet, hogy 3 fele kell majd vágnom ezt az egész videót, mert nagyon sok lesz.
Most egyébként az jutott eszembe, hogy a diákok is... Bazd meg, újra. Szóval az jutott eszembe, hogy a diákok helyzete is milyen szar, mert most kinek hány tantárgya van jó, mondjuk sokban függ ettől is. Vagy annyira, mindegy, az a baj, hogy reggelre nem fog az agyam amúgy. Jó, mondjuk estére se is mindig ráfoghatom erre, alapból hülye vagyok, nézzétek el. Szóval, hogy nem csak tantárgytól függ ez, hanem iskolától is, bár ugye nem igazán tanítanak normálisan, mindegy, lényegtelen. Szóval, hogy a diákok helyzete is milyen szar, mert van annyi tantárgy, annyi házi feladat, annyi dolgozat, jó, mondjuk nem tudom, ki kap házit, meg ki nem, de hogy ezekre a dolgozatokra mind készülni, és aki alapból maximalista, vagy a szülei nevelik belé, hogy maximalista legyen, és hogy csak jó jegyeket kapjon, annak is stresszes nyilván, meg aki úgy szarik bele, szerintem már egy ilyen védekezési mechanizmus végül is az, hogy szarik bele az egészbe. Most itt megállt egy kocsi? Ja, semmi. Azt hittem, hogy már jönnek kinyitni az iskolát. Szóval, hogy kurva nehéz, és én is azt vettem észre magamon egyébként, hogy az utóbbi 2-3 hétben szerintem már 3. hete van ez, hogy amúgy konkrétan mély letargiába vagyok esve, mert most készülnöm kellett erre a búzira is, erre a nyelvvizsgára, de még előtte való héten minden nap dolgozatot írunk, 5 nap 5 féle tantárgyból, meg még most jövő hétre is úgy kéne tanulnom, hogy amúgy most készültem erre, és 4 dolgozatot írok jövő héten is, és azokra se tanultam még semmit, és én kimondottan az a típus vagyok, aki, hogyha szarjegyet kap, akkor az szar neki. Szóval én úgy szeretnék foglalkozni vele, hogy én nem tudom, most egyébként ez annyira úgy tűnik, mintha sajnáltatnám magam, pedig csak így, szóval nem sajnáltatás ez, hanem csak így szemléltetni szeretném, hogy szerintem minden diáknak nehéz. Nem csak a magyar diákoknak elsősorban, hanem úgy a világ minden táján nehéz lehet a diákoknak. Jó, mondjuk tényleg ez a kinek mennyire nehéz, nagyban függ az oktatási rendszertől is, és ki kell, hogy mondjam, hogy a Magyarországon az oktatás is szar. Egyébként itt szerintem ebben az országban minden szar. Most tényleg így jobban végig gondoljátok, az oktatás szar. Az egészségügy szar, mert konkrétan a kórházak vagy le vannak pukkanva, vagy ami jobban kinéz kórház, az gondolom valami magánorvos, jó, hát én nem járok semmilyen orvoshoz. Úgyhogy ami talán kinéz valahogy, az a magánorvosi rendelők, meg a magánkórházak, de oda meg ki jár, az elit, a felső nem 10 000, hanem inkább felső 3 000 a kormányközeli emberek, meg akik így meg tudják fizetni. Most mármint, hogy ezt én így gondolom, ez az én personális véleményem. Nem tudom tényleg, hogy van, vagy mint, mert egyébként úgy gondolom, hogy attól függetlenül, hogy osztom az észt, attól függetlenül kurvára nem látok be ezekbe. Közben megfulladok. Tudtunk odaig, hogy az oktatás és az egészségügy szar. Mi szar még? A közlekedés. Most tényleg annyi ember van ott Pesten, vagy nem csak Pesten, akárhol, akár itt vidéken is, Borsodban. Jó, mondjuk itt én nem vonatozok, én buszozok, de hát alapból is, hogy olyan vonatokat és buszokat küldenek, amik szerintem még a szocializmus idején bazd meg, szóval, hogy olyan buszokat és vonatokat küldenek, olyanokon utazunk, amiken szerintem a szocializmus idejében is utaztak. És egyébként ez szörnyű. Most észrevettem az iskolaajtón egy random kézlenyomatot. Furcsa. Úgy gondolom, hogy a 21. században, ahol már kb. Minden ország fejlett, minden nyugati ország fejlett, jó, hát mi nem vagyunk nyugatiak, de azért ide is el kéne írni szerintem nagy nehezen azoknak a technológiáknak, amik az ember kényelmét szolgálnak. Nem az, hogy hétfő reggelente a 7-es buszon úgy nyomorgunk a bűzben, mint a heringek konkrétan, és a busz majdnem szétesik alattunk, mert szerintem kb. Idősebb a busz, mint én vagyok. Szóval nem tudom. Meg ilyenek, hogy basszus, hugoméknak nem megy a busz normálisan, pedig ők csak a város
belső részéből, hát jó, most ezt úgy hívjuk, hogy falu, jó lényegtelen, szóval, hogy a faluból csak a város kieső részére kéne kijönnie annak a busznak, és fél órát késik a busz, mert lerobban. Szóval tényleg, hogy milyen világot élünk konkrétan, ja Istenem, ez nagyon boomer volt, de mindegy. Szóval, hogy buszok is, vonatok is konkrétan szétesnek alattunk, kurvára nem higiénikusak, órákat késnek, vagy nem is jön konkrétan. Jó, hát mondjuk itt Ózdon a buszokról ezt annyira nem lehet elmondani. Szökő évente egyszer van az, hogy kimarad a busz késni, viszont szokott késni. Jó, mondjuk annyira sokat nem, max. Egy negyed órát. Az a pestihez, meg ilyesmi nagyvárosi vonatokhoz, meg ilyesmikhez képest szerintem luxusnak számít. Jó, hát, na, szóval, na. Csak így a vonatokról hallok, látok, olvasok. Szörnyű az is. Most azon röhögtem, mondjuk most ez annyira nem illik ide, nyáron elmentünk megnézni moziba, Hogyan tudnék élni nélküle című filmet, és hogy konkrétan nem kellett régi vonatokat előszedni kelléknek, mert ilyeneken utazunk. Konkrétan osztálykiránulásra olyan szar vonattal mentem, mint ami abban a filmben van, szóval. Na, mindegy, Istenem, na. Szóval ezzel azt akartam mondani, hogy mikor játszódik, ez állítólag a 90-es években ez a film, hogy annyi idő alatt konkrétan nem fejlődött a magyar vasút kb. Semennyit, és szerintem ez amúgy kurva gáz. Itt az előbb a gondolatmenetem egy telefonhívással, de nem baj. Úgyhogy már nem tudom, hogy hol tartottam, vagy mit akartam mondani. Viszont ami így eszembe jutott, hogy a másik dolog, ami még zavar, hogy az oktatással kapcsolatban, hogy itt nem arra törekszenek a tanárok, meg nem arra törekszik a kormány, hogy úgy tanítsa a kölyköket, ahogy, na, az a baj, nem bírom elmagyarázni, majd mindjárt. Szóval, hogy az van, hogy mindenkinek minden tantárgyból meg kell felelnie, mert ha nem, akkor el van könyvelve egy szarnak. Most van olyan, aki, az a baj, most megint az ilyen pule vibe, hogy van olyan, aki matekos, ilyen reál beállítottságú, meg van, aki humán beállítottságú. Van, aki jó tesiből, van, aki nem jó tesiből. Van, aki szeret rajzolni, van, aki utál rajzolni. És ez nem számít itt senkinek konkrétan, mert itt az a lényeg, hogy mindenből egyformán vagy hozod a maximumot, vagy nem hozod, és akkor meg rohagy meg, mert egy szar vagy. Igen, szerintem egyébként így ez. Gondolom, hogy ez kurvára zavaró, mert pont az lenne a lényeg, pont úgy kéne edukálni az embereket, hogy az érdeklődési körüknek megfelelően, és segítsék azt, hogy minél inkább megszeresse azt, amit egyébként is szeret csinálni, és aztán a végén, hogy olyan munkát, olyan karriert, vagy akár vállalkozást tudjon indítani, ami úgy munka is, de hobbi is, szóval, hogy szeresse csinálni, mert most végignézünk itt a magyar embereken, azokon, akik dolgoznak, hát nem sok van. Mármint hát, na, mindegy, ez a lényeg, hogy sok a munkanélküli Magyarországon. Szóval, hogy végignézünk a magyar dolgozó embereken, és mindegyiken azt látod, mármint a nagy többségen, hogy búval baszott fejük van, és minden reggel felkelnek, de utálnak menni dolgozni, utálják a munkahelyüket, és végül is ez egy stresszforrás nekik, hogy olyan helyre kell bemenniük, amit utálnak, olyan emberek közé, akiket utálnak, és olyan dolgot kell csinálni, amit utálnak. És ez a stressz végül is kihat a családra is, és szerintem ez az egyik oka annak, hogy sok a vállás, meg hogy, szóval ez az egyik oka a sok vállásnak, annak, hogy otthagyják a gyerekeiket, meg ez is másik gyerekvállalás, hogy gyereket vállalnak, de úgy, hogy kurvára nem tudják, hogy ők mire vállalkoznak. Jó, persze, oké, szeretik egymást, ilyenek, megtörtént, lett egy gyerek. Az a probléma, hogy a legtöbb ember, nem tudom, hogy külföldön hogy van, de a legtöbb magyar ember most így más etnikumúakra célzok itt például elsősorban, hogy megtörténik, ami megtörténik, aztán így kipottyan a nőből a gyerek, de nagyon fiatalok, és még nem tudják, hogy kell nevelni egy gyereket, nagyon-nagyon tapasztalatlanok, és igen. Nos, itt vagyunk megint. Hát a videó kezdete óta amúgy kicsit elment az egész napom.
Most valamiért úgy érzem, hogy hidegebb is van, mint reggel volt, mert konkrétan lefagy a kezem. És már most azért vagyok itt, vagy hogy azért veszem fel ezt, mert hogy mégis akartam valamiféle lezárást adni ennek az egésznek. Mert ott álltam az iskolánál, pofáztam, aztán így random megjelent ott egy ember, úgy ő is jött volna be az iskolába, nem tudott, mindegy. Aztán utána már befejeztem a pofázást, mert az ott úgy kicsit gáznak érződött volna. Szóval igen, végül is csak egy lezárást szeretnék adni az egésznek. Már most fogalmam sincsen, hogy reggel és korán reggel miről beszéltem. Mondjuk már nekiálltam összevágni azt, amit az iskolánál csináltam, mert a busz megállós részét azt még a buszon összevágtam, mindegy, lényegtelen egyébként. Szóval nagyon hosszú lesz, és akinek ezt van türelme végighallgatni, annak a két lelkes embernek, annak innen is küldök egy hatalmas puszit, azoknak úgy köszönöm, meg aki még más végighallgatja, annak örülök, ha végighallgatja, és remélem, hogy nem utál meg, és nem akar mágiára tenni a véleményem miatt. Szóval, de megint úgy fejezem, hogy szóval igen. Szóval csókolok mindenkit, puszi.